Az egyszerű és megismételhetetlen Tom. Így van. I'm glad to be back. Nagyon örülök, hogy itt lehetek veletek. I was the tábor was on again, off again, and I remember one Sunday, Laci goes, none, we're not doing it, we're not having it, and everybody goes, ah! So then, ott volt azon a vasárnapon, amikor bejelentettem, hogy na, itt volt, elég volt, én már tovább ezzel nem próbálkozok, és akkor hogy mindenki fellázadt ellene. That was in April. Maybe March. Én már nem emlékszem. So when Laci called me and asked me, told me the dates and asked me if I would come, I said, of course. Amikor Laci megkért, mondta dátumokat és megkért, hogy jönnék a tanítani, akkor mondtam, hogy persze. So I'm going to tell you a story. Egy rövid történet mondok True el. story. Igaz történet. Fontos kihangsúlyozni. The names will not be changed to protect the innocent. A neveket nem fogjuk megváltoztatni, hogy az ártatlanokat megvédjük. I was on my way to Croatia. Horvátországba indultam. And I got on the train. It was a Monday afternoon. Got on the train, and I put my stuff in a compartment. I always get there really early because I want a good seat. That was after you taught in our church on Sunday. Yeah. Vasárnap tanított nálunk, és emlékeztek, hogy beszélt róla, hogy megy a horvát tengerpartra is majd, vagy előtte megállt Zágrában valami előadást tartani. Hétfőn délután indult erre az előadásra. I always want the seat going the same direction as the train. A vonaton mindig úgy foglalom az ülőhelyemet, hogy a székem abba az irányba nézzen, amerre a vonat megy. And if the train's not air conditioned, I want to be able to open the window. És hogyha a vonat nem légkondis, akkor pedig azt szeretném, hogy az ablakot ki tudjam nyitni. And so I chose my seat. Kiválasztottam az I ülésemet. had my stuff all organized. Mindent elrendeztem, ahogyan azt kell. And my lunch, my coffee, I was ready to go. Az ebédem, a kávé, minden a helyén volt. I had my music, I was ready, got my playlist going. A zeném be volt állítva, már ment a lejátszó. Shut the door. Becsuktam az ajtót. Spread out, look mean. Ilyen szétvetettem magam a kabinomban, és ilyen gonoszul néztem, hogy valaki bejöjjön. Because you don't want anybody else in there with you. Mert ugye nem akarsz másokkal utazni, ha lehet. And so this guy comes in. Úgyhogy bejön ez a fickó. He sits down. He shuts the door behind him. That was a good sign. Igen, bejött, becsukta az ajtót maga után, már ez egy egész jó jel volt. And so he gets out his iPad and starts messing with it. Előveszi az iPad-jét és pötyög rajta. And something happened and he spoke English. Valami történt, és kiderült, hogy a srác beszél angolul. So we started talking. Úgyhogy elkezdtünk beszélgetni. And this guy, he works for Budget Rent-A-Car. És ez a srác a Budget Rent-A-Car cégnek az alkalmazottja. He was taking the train from Budapest all the way to Zagreb. Oh my. Budapesttől egészen Zágrábig vonatozott a fickó. So that he could go from the train station in the middle of downtown all the way out to the airport in Zagreb. Úgyhogy Zágrában pedig a vasútállomástól egészen a reptérig kellett kimenni, ami nem egy kis táv. And that night he had to drive that car back to Budapest. És azon az estén neki egy autót vissza kellett vezetnie Budapestre. And I went, really? És én ránéztem, hogy tényleg? Yeah. Azt mondta, hogy igen. And so it's an afternoon train to get there at like 8 o'clock at night, and then he has to, so he's going to get home at like 2 o'clock in the morning. Szóval a srác délután ült fel erre a vonatra, 8-kor ér Zágrába, hajnal 2 környékén ér vissza Budapestre. So anyway, we're talking, Beszélgetünk, and another guy comes in. utána bejön még egy ember, akármilyen gonoszan is He nézett a closed the door, does no good. Hiába csukom be az ajtót, folyamatosan bejönnek. People come in anyway. Bejönnek, ettől függetlenül. And the phone rang, it was my wife. És csörgött a telefon, és a feleségem hívott. And so I get up and go out into the hallway outside the compartment. És fölveszem a telefont, és ugye egy illedelmes legyek, kimegyek a kabinomból a So folyosóra. I'm talking to Anna, we talk every afternoon. Minden délután beszélünk telefonon a We feleségemmel. talked, and we talked, and we talked. Beszéltünk. Train leaves daily and Vonat elhagyja a déli pályaudvar, goes through the tunnel, and we get to Kelenföld. átérünk Kelenföldre. The third guy is coming down the hall. És a harmadik fickó, aki bement a kabinunkba, folyosón távozott. So I smiled, Mert rámosolyogtam and kedvesen, I held the door open for him. és nyitva hagytam neki az ajtót. He gets off, I Kimegy, close the door, and train becsuktam goes az on. ajtót, a vonat elmegy. I go back to the car, we finished our phone call. Befejeztem a beszélgetést, és a vonat tovább indult. A man and his son got on in Kelenföld, they're Australian. A kelenföldi vasútállomáson egy ausztrál apuka és a kisfiú
kisfia szállt. So he was a Christian. We had this great conversation. Keresztények voltak, nagyon jót beszélgettünk. And it was a really enjoyable ride. Egy nagyon élvezetes utazás volt. And then these two college-age young people get on. Aztán később felszállt két egyetemista korúság. Train is packed. A vonat tömve van. Because a lot of young people leave Budapest to go to Zagreb on this train, and then they go to the coast after that. Mert nagyon sokan ezzel a vonattal mennek Zágrábig, és Zágrábban átszállva mennek a tengerpartra. So by this time there's 7 of us in the compartment. Úgyhogy eddigre már 7-en voltunk a 8 fős And kabinban. we go, and we go, and we go. Megyünk és megyünk. It's a really long way. Egy nagyon hosszú vonat. We get on the train at like 1:30. 1:30-kor ültem be, And at 5:17, és 5 óra 17 perckor my phone rings. csörög a telefonom. I look at it, I go, private number. És nézem egy ismeretlen szám. Must be Anna. Ó, biztos a So feleségem. I jump up and I go out the window. Úgyhogy Go out the rögtön window. a feleségem fölhívott, és én kiugrottam az ablakon. Én nem, kiment az ajtón. Jaj, az asszony! So I get out in the hall, Kimentem a folyosóra, and there's a Hungarian female voice on the other end of the és phone. egy magyarul beszélő női hang And beszélt. it's hard to hear because the train's rolling. És ugye nehéz hallani, mert a vonat az zakatol. Is this Tom Foley? És azt mondja, hogy ez Tom Foley beszél? Yes. Mondom, igen. Well, this is very important. We have your passport and your keys to your flat. Nagyon fontos, amit mondok, mert nálunk van az útlevele és a lakáskulcsa. And I thought to myself, I didn't think, I heard the words, Hallottam a szavakat, but I didn't understand the message. de nem értettem az üzenetet egyszerűen. Has that ever happened to you? Történt már veletek ilyen? You hear the words, Hallod, amit mondanak, but you didn't really understand what was said. de érthetetlen az, amit mondanak. So I was okay, and I thought, okay, she's got my keys, and there's a copy of my passport and my bus pass, and you know that's what she's got. And so, okay, I'm going to Croatia. I'll be back in a week, and if you would text me, if you would SMS me your information, I will get in touch with you when I get back to Budapest. És ugye nem elmondtam, hogy mit mondok, mondtam neki, hogy oké, mondom, biztos a fénymásolata van az útlevelemnek, meg a buszjegyem, meg a kulcs, oké. Most úton vagyok Horvátországba, majd egy hét múlva, amikor visszajöttem, majd akkor írja meg SMS-ben a címét, és én megkeresem magát. So I go back into the compartment, Visszamegyek a kis kabinomba. and I sit down. Leülök, And I start thinking, és elkezdek gondolkodni. wait, what? Micsoda? Mit mondod? You've got my passport. Nálad van az útlevelem? So I opened up my bag. Kinyitottam a táskámat. Now I've been doing this for 16 years. 16 éve utazok rendszeresen. My Évente passport is always right here. Az én útlevelem mindig a falzsebemben. Always. Mindig. I touch my wallet 100 times a day. Naponta 100-szor megérintem a To make sure it's there. pénztárcámat a fenekemnél, hogy tudjam, hogy biztosan ott Does van. anybody else do that? Ti is csinál? Van olyan, aki így csinálja, vagy csak én csinálom ezt? All the time, you know? Van néhány ember. On the tram, on the bus, whatever. Buszon, villamoson, mindenhol. So I open my bag and I'm looking and Kinyitom a táskámat, keresem. I'm looking and I'm taking stuff out Elkezdem kipakolni a dolgokat, and it hit me. és egyszerűen csak így bekattant. It's all gone. Nincs meg. My wallet, Pénztárcám, my bus pass, my keys, a buszbérletem, a lakáskulcsom, and in the wallet is my passport and my credit cards. és a pénztárcámban van az útlevelem és a bankkártyáim. $40 $40 and 22,000 forints. és 22,000 forint. It's all Hát gone. 30,000 forint. It's all gone. So Minden elveszett. the SMS comes from her. Jön az SMS tőle. You know, she's back in Budapest going, what's wrong with this guy? Valószínűleg a hölgy így azt nézte, hogy mi a baj ennek a fickónak, nem csodálom, hogy elvesztettem. Did he not understand what I said? Tehát nem érti, hogy én mit mondtam? So I spoke to Victor, who was the guy across from me. Beszéltem ezzel a Viktorral, aki ott ült velem I said, szemben. Victor, I'm really not sure what's going on here, but I need your help. És azt mondtam, hogy Viktor, gőzöm sincs, hogy mi történik, de szükségem van a segítségre. It looks like my wallet has been stolen. Úgy néz ki, hogy ellopták a pénztárcámat, And there's a woman in Budapest who says she's got it. és Budapesten van egy nő, aki azt mondja, hogy nála van. I want you to stop and think for a second. Úgyhogy most gondolkodjatok el egy pillanatra. I just happen to be in
compartment with a guy who spoke English. Tehát ülök egy kabinban, ahol van egy srác, aki nagyon jól beszél angolul. Just happened to be. Teljesen véletlenül, ugye? I happened to get into his car. Teljesen véletlenül. He had a reservation, I did not. Ugyanabba a kabinba ültünk, neki ugye volt foglalása, nekem nem. So he talks to her, Ő beszél ezzel a hölgyel and telefonon, he explains to me és elmagyarázza nekem, that my wallet had been picked up when a retired man was cleaning up trash. a pénztárcámat egy idős ember találta meg, aki ilyen környezetvédelmi, tehát nyugdíjas, de ilyen környezetvédelmi szempontból ő szeret így járni és tisztítani Budapest And utcát. he gets off the phone, És lerakja a telefont, and he says, "You got to get off the train. és azt mondja, hogy le kell szállnod a vonattal. We are 3 stops from the border. 3 megállóra vagyunk a határtól. By this time, it's after 6 o'clock." Ekkor már elmúlt 6 óra. And so we pull up into the stop, and I get all my stuff, and I said, "I don't have any money. És mikor leszálltam, akkor döbbenek rá, hogy hát pénzem sincs. I have no money. I have no ID. I have no credit cards. I have nothing." Nincs útlevelem, nincs személyigazolványom, nincsenek kártyáim, nincs pénzem, ott vagyok Piripós falván, minden. And he reaches in his pocket and gives me 1,500 florins, and this Costa Rican student gives me 700 florins, and A srác ad nekem 1500 forintot, akkor egy kosztarikai diák ad nekem 700 I forintot. take it up an offering. Adományt gyűjtöttem ott a kocsiban. 2 Americans, nincs. 2 amerikai, nekük nem volt pénzük. Can you believe it? I've Just now thought of this. Tehát most zuhan le, Just hogy now tényleg thought volt of 2 amerikai, és ők azt mondták, hogy nincs pénzük. They're just like, huh? Ilyen okosan néztek. Victor gives me his card, Viktor adja nekem a kártyáját, and he says, "Call me." He says, "And if there's no more trains, I'll come and pick you up." és azt mondja, hogy ha nem lesz több vonat, akkor Zágrából visszafelé befordulok és fölveszlek. I just happened to get in that car. Teljesen véletlenül kerültem ugye ebbe a kabinba. So I get all my gear and I get off the train. Tehát minden cuccomat fogom, összepakolom, leszállok. And when I was digging in my bag, I was panicked. Amikor ástam a táskámban, pánikoltam. But when I got off the train, I had no fear. Amikor leszálltam a vonatról, akkor viszont már nem volt félelmem. I'm in the middle of nowhere. A semmi közepén vagyok. This is a village train station. Egy falusi vasútállomás. And the only reason it's got a building is because of the fact that there is a cargo rail office there. Az egyetlen oka, ami miatt ott van épület, az azért van, mert van egy iroda, egy ilyen cargo vasútszállítási iroda. So I see the station master and I take off because I want to talk to him. Úgyhogy látom, hogy ott a vasútállomás főnöke, ugye a palacsintasütős bácsi, és rögtön oda megyek hozzá, hogy beszélni. Because remember, I'm trying to catch a train back to Budapest, right? Emlékeztek, az én feladatom, hogy az első vonatra felszálljak, ami visszavisz engem Budapestre az útlevelemhez. But I don't have enough money to get me to Székesfehérvár. De Székesfehérvárig sincs elegendő pénzem, Because I've only got 2,200 forints. mert csak 2200 forint van nálam. And so I'm trying to catch him, but I can't find him because he's inside and he's gone. Már be is ment, és már kb. El is tűnt, elment ez az állomásfőnök. And it's ours closed, the ticket office is closed, the buffet's closed, everything's closed. Minden be van zárva, ugye faluhely, semmi közepén egy kis They're outside rolling up the streets because they closed the streets in this town. Már tekerik fel az aszfaltot, mert esténként ott az utcát is bezárják. There's nobody anywhere. All the offices dark. Sehol senki, sötét van és sehol senki. So here I am, 3 stops from the Croatian border, no ID, no money, no nothing. Tehát itt vagyok 3 megállóra a horvát határtól, se útlevelem, se pénzem, semmi. And so I said, God has got this. És így, de viszont volt ez a békességem, és azt mondtam, hogy oké, Isten uralja ezt a There was never any fear, but I knew I needed to get busy and figure out what to do. Nem volt félelmem, de azt tudtam, hogy el kell foglalnom magam azzal, hogy megoldjam ezt a So helyzetet. the door to the office building was open. I go in there and I find a lady on duty. Volt egy ajtó, ami nyitva volt oldalt, és ott bementem, és láttam, hogy volt egy hölgy, aki dolgozott. Speaks no English. Semmi angolt nem beszélt. So with my limited Hungarian and lots of hand signals, Tehát az én rendkívül korlátozott magyar tudásommal és korlátlan kézügyességemmel elmagyaráztam. I explained to her what happened. Can you try to repeat that? Megkértem, hogy ismételje meg. Igen. Szóval elmagyarázta neki, hogy mi történt. So she goes to her computer and she checks. Elmegy a számítógéphez, leellenőrzi. Nincs vonat. She says the last train has gone to Budapest.
Hogy már elment az utolsó vonat Budapesten. At 6:30 in the evening. 6:30-kor. It's a long way to Budapest. Nagyon távol van Budapest ilyenkor. And so I say, okay, I've got to start talking. I've got to get on the phone with Victor before he gets into Croatia. Tehát akkor rájöttem, hogy föl kell hívnom ezt a Viktort, még mielőtt átérne Horvátországba, ugye akkor már roaming telefon. So I called him up, and then I get him on the phone, and I tell him I've missed the last train. Would you really come get me? And he said yes. Fölhívtam, mondtam neki, hogy lekéstem az utolsó vonatot, ami Budapestnek megy, tényleg komolyan felvennél visszafelé? So he talks to the lady, Úgy beszél a hölgyel, and she tells him to tell me that she will make sure that I'm okay, that I can stay at the station until he gets there. És beszélt a Viktor az állomáson dolgozó hölgyel, hogy addig nyitva hagyja a vasútállomást, amíg ez a Viktor nem érkezik meg hajnal akárhánykor van. Then I thought, I can't wait. I've got to get the stuff. És rájöttem, hogy én nem várhatok addig, nekem meg kell szereznem a papírjaimat. So who do I call? Akkor kit hívok föl? Német Lacit. Német Lacit. Laci, I'm in trouble. Laci, bajban vagyok. And this is what happened. So I explained it to him. Elmagyarázza nekem, hogy mi történt. Zárójeles történet, nekem nincs autóm, mert bedöglött. And I asked him to go over to District 11 Megkért, hogy menjek át a 11. kerületbe, to get my stuff. hogy elhozzam azt, ami az övé, és megtalálták. So he does. Elmegyek. And I called another one of our partners and I said, meet Laci, please, because I'm coming to your house at 2 in the morning. Az egyik misszionáriusát megkérte, hogy ő pedig találkozzon a német Lacival Budapesten egy harmadik helyen, mert hajnal 2-kor meg fogok hozzáérkezni a papírjaimért. She says, okay, no És problem. azt mondja, hogy persze főnök, semmi gond. So then I called the hotel in Zagreb. Felhívtam a hotelt Zágrában. Now this is an internet hotel purchase. Tehát egy olyan hotelfoglaláson volt, amit interneten keresztül intéztem. And you know what happens with an internet hotel purchase when you don't show up? És tudod, mi történik, amikor interneten foglaltok szállást, és nem jelentek meg? Money is gone. A pénzt They don't care. elveszik, nem érdekli őket. I had stayed in this hotel before, De mivel korábban már voltam ott, and I talked to the lady. és beszéltem ott a She said, I recepcióval, must let you talk to my manager. azt mondja, hogy beszélnem kell a I menedzserrel. explained to him what was going on. Elmondtam neki, hogy mi történik. He says, no problem, come tomorrow. Azt mondta, semmi gond, No jöjjön charge. holnap. Nem fogjuk emiatt büntetni. He just happened to be nice. Csak egyszerűen csak így kedves volt, ugye? So everything's sorted out there. Victor's coming to get me, and this young couple comes in. Tehát megvan oldva, a Viktor föl fog venni, Budapesten megszerzik a dolgaimat, és egyszer csak besétál a neve nincs faluban a bezárás alatt lévő vasútállomásra egy fiatal They házas. come in while you are talking to the lady. Igen. Akkor sétált be ez az ifjú pár, amikor én ezzel a hölgyel beszéltem telefonon, hogy tudnak vele valamit csinálni addig, amíg megjön. So I explained to them what's going on, and they talk. They spoke English? Again, És így beszéltek angolul ráadásul, és elmagyaráztam, hogy mi történik. they took me to their house. Fogtak és elvittek magukhoz. Total strangers. Vagy idegenek. They took me to their house. Elvittek a házukhoz, They fed me dinner, megetettek, and we talked around the table the whole evening. és egész este ilyen asztaltársaságban beszélgettünk. They asked me what I did. Kérdeztek tőlem, hogy mi mindent csináltam, They said they can't believe that the way everything is working out. és azt mondják, hogy hihetetlen az, ahogyan így minden összeáll. And she says that she was a Catholic person, És azt mondta, hogy egy katolikus and személy, starts telling me about an incident where she had been healed of a paralysis. és elmesélte nekem, hogy egy ilyen paralízise volt, ilyen She goes and bénulása, és hogy she ez goes and hogyan gets gyógyult meg. her Bible, És előveszi a Bibliáját, and brings it out, és kihozza oda, and starts looking up stuff, és előkeres nekem and igeverseket. says, "Explain this to me. Azt mondja, hogy magyarázd ezt el nekem. Explain that to me. Ezt is magyarázd el nekem. What does this mean?" Ez az igevers mit mond? And then I start telling her stories about a situation I had 10 years ago hitchhiking to Ukraine. Tehát, és akkor a hölgynek elkezdtem elmesélni egy történetet, ami 10 évvel ezelőtt történt, amikor stoppal mentem Ukrajnába. Most Ukrajnában 10 évvel ezelőtt ez nem volt egy bölcs. And I told them all about this because I was taking money to buy a camp. Ugye mindezt azért csináltam, mert pénzt csempésztem Ukrajnába, hogy egy gyerekeknek egy ilyen tábort megvegyünk. $40 bills 40 darab Lincoln, Abraham Lincoln-os in my pocket. $100
város, a zsebemben. Crazy story. Ukrajnában éjszaka It's Stockholm. actually, probability-wise, wilder than this story. Valószínűség számításban valószínű sokkal vadabb történet az, mint ez. So I told them that story, and they said, you live an interesting life. És azt mondja, te egy érdekes életet élsz. And so I got to tell them how I became a follower of Jesus. Úgyhogy ezen a ponton elmondhattam, hogy hogyan váltam Krisztus I got követőjévé. to share the gospel with his family. Megoszthattam az evangéliumot ezzel a családdal. And we had this great time sitting around the table. Nagyon-nagyon fantasztikus időt töltöttünk együtt az asztaltársaságban. And then the phone rings and it's Victor. Csörög a telefon, Viktor. He's here. Itt van. So he drives me to Budapest. És kocsiba szállok és elvisz ingyen Budapestre. He doesn't just drive me to the night bus stop. You gave his money back? Yes. Hogy visszaadta. Visszaadta a pénzt a srácnak, amit kölcsön adott. És azt mondta, hogy igen. És nem csak, hogy felvisz Budapestre és letesz egy busz megállóban, hanem a címre visz. He drives me to Catherine's house. Elvisz a Catherinehez, And I say thanks. He said, no, I'll take you home. és mondom, hogy köszi, nem, hazaviszlek. I go get the stuff. Úgy fogtam a She lives near Octagon. minden ilyen útlevelet, meg amit visszakaptam, ugye az Oktogon közelében Then lakik, he drives me up to my place behind Mammoth. és elvitt engem, aki meg a mamut mögött lakom. And so he gets home at like 2:30 in the morning. Úgyhogy kb. 2:30-kor ért haza. Why did all these perfect strangers go out of their way? Miért volt az, hogy ezek a tökéletes, Isten ismeretlen emberek Is it a saját komfortzónájukon túl nyúlva cselekedtek? because of the inherent kindness of the human being? Azért, mert az ember alapvetően kedves, és ezt így mindenki megörökli? És lenne. In that, Is that in America? Not here. in that, the human being has the image of God. The answer to that question is kindness. Részben, mivel az ember Isten képmására lett teremtve. Ezért benne van valahol mélyen az emberben ez. But for me, this story is a story of God taking a mistake. Az én számomból ez a történet úgy néz ki, hogy Isten fogott egy hibát, A very stupid mistake. egy nagyon ostoba hibát, amit én elkövettem. Trust me, I learned from that mistake. Higgyétek el, nagyot tanultam ebből a hibámból. And he flipped all kinds of switches. És utána fogott, és egy ilyen csomó ilyen kis kapcsolgató dolgot így átállított a rendszerem. Somebody said that an American passport is worth like $1,000. Kb. $1000 lehet eladni egy amerikai útlevelet. Fekete piacon. There was a credit card and an ATM card. Volt egy hitelkártya, meg egy ilyen ATM kártya a pénztárcában. He takes the wallet, Fogja a készpénzt, he aki sees the elhozta, money, látja a pénzt. about $160. Yeah, 30 000 forint kb. And he takes the money and he throws the wallet at the trash can. Fogja a pénzt, és a pénztárcát csak úgy ledobja egy bokor mellé. He puts the wallet in his pocket. A pénzt a zsebébe teszi. By the way, you remember the guy that I smiled and held the door for? Emlékeztek a srácra, akire rámosolyogtam és tartottam neki az ajtót, még leszáll kellene fölni? It was him. Ő volt az. That was the guy. Ő volt a srác. What kind of clothes he wear? Actually, I think I could recognize him. Felismerném. The point being that God took a mistake that I made. A lényeg az, hogy Isten fogott egy hibát, amit én elkövettem, And did a lot of incredible things. és egy csomó teljesen emberileg érthetetlen dolgot fordított a jóra. The guy took the money and tossed the wallet. A fickó elvette a pénzt és eldobta a pénztárcát. And he missed the trash can. És nem találta el a kukát. Stop for a second. Állj meg egy pillanatra itt. If he had made it into the trash Ha can, beledobja a kukába, none of this would have worked. akkor semmi ebből nem valósul meg. I would have arrived at the Croatian border Megérkeztem volna a horvát határa, and freaked out. és kiakadtam volna. You see what I mean? If that retired gentleman had Oh, not I been knew- picking up the trash when he did, Ha az a nyugdíjas ember nem járna minden nap Budapest utcáin, hogy összegyűjtse az ilyen nem lebomló szemeteket, just a side note, és ha nem látja meg, így mondta ő, hogy beszéltem vele, azt mondja, hogy csillogott az a Löwenbraus sörös doboz. Azért hajoltam le, és akkor láttam meg a pénztárcát mellett. The beer can, that was
So there's just a lot of things that happened that the grace of God was at work. Rengeteg ilyen különleges, pici részlet állt össze, amin keresztül látható Isten kegyelme, ahogyan munkálkodik. I've been studying this scripture from Matthew chapter 6 for many years. Máté evangéliumának 6. fejezetét hosszú éveken keresztül tanulmányoztam. And Lottie's going to read it. És én felolvasom most ezt a 25. verstől a 34. versig. Azt mondja, hogy azért azt mondom nektek, ne aggodalmaskodjatok az életetek felől, hogy mit egyetek és mit igyatok. Se a ti testetek felől, hogy mivel öltözködjetek. Bizony több az élet az eledelnél, és a test az öltözetnél. Tekintsetek az égi madarakra, nem vetnek, nem is aratnak, csűrbe sem takarnak, és a mennyei atyátok eltartja őket. Nem vagytok-e sokkal különbek náluk? Kicsoda pedig az közületek, aki aggodalmaskodásával meghosszabbítja életét egy arasszal. És miért aggodalmaskodtok az öltözet miatt? Figyeljétek meg a mezei liliomokat, hogyan növekednek, nem munkálkodnak és nem is fonnak. De mondom nektek, hogy Salamon dicsősége teljében sem öltözködött úgy, mint ezek közül egy. Ha pedig a mező füvét, amely ma még megvan és holnap kemencébe vetik, így öltözteti Isten, nem sokkal inkább titeket, ti kicsi hitűek? Ne aggodalmaskodjatok tehát, és ne mondjátok, mit együnk, vagy mit igyunk, vagy mivel ruházkodjunk. Mert mindezeket a pogányok kérdezik. Mert jól tudja ti mennyei atyátok, hogy mindezekre szükségetek van. Hanem keressétek először Isten országát, és az ő igazságát, és ezek mind ráadásul megadatnak nektek. Ne aggodalmaskodjatok tehát a holnap felől, mert a holnap majd aggodalmaskodik a maga dolga felől. Elég minden napnak a maga baja. I read verse 34 almost every day. A 34. verset majdnem minden nap olvasom. To focus my attention Hogy a figyelmemet összpontosítsam. on a God who is always there. Istenre, aki mindig ott van. We just sang that. Énekeltünk róla az It's előtt. true. Igaz? Therefore, do not be anxious about tomorrow, for tomorrow will be anxious for itself. Ne aggodalmaskodjatok tehát a holnap felől, mert majd a holnap aggodalmaskodik a maga dolgai felől. Sufficient for the day is its own trouble. Elég minden napnak a maga baja. I have written in my Bible Azt írtam a Bibliámban, a 5-word prayer. egy 5 szóból álló imát. Lord, see me through today. Uram, vezess ezen a napon át. Vigyél át ezen a mai napon. Trusting God Bízni Istenben. is the key. Ez a kulcsa. This week we're going to talk about distractions. Ezen a héten olyan dolgokról fogunk beszélni, amik elterelik a figyelmünket Istenről. One of the quotes I'm going to read you is from somebody whose name I can't remember right now. And És egy olyan személyt fogok idézni, akinek a neve most nem jut eszembe. his quote is like this: distraction and sometimes the temptation that comes from it shows us where our trust in God is. Hú, tehát a terelés, figyelmelterelés, distraction and The temptation that sometimes comes from it. és a kísértés, ami vele jár néha, megmutatja, hogy hol van a szívünkben az a rész, ahol nem bízunk Istenben. Tökéletesítem még majd, mire újra idézik. 5 years ago, I would not have been walking down that train platform without fear. 5 évvel ezelőtt nem sétáltam volna le ilyen nyugodtan arra a vasútállomásra semmi közepén. God's building trust in me. Isten építi az én bizalmamat ő benne. He wants to build trust in all of us. Ő akarja ezt a bizalmat, hogy mindannyiunkban épüljön. He wants us to grow our faith. Azt akarja, hogy növekedjen a hitünk. He wants to develop in our faith. Fejleszteni akarja a hitünket. But day to day, it's really easy to get distracted. De minden nap nagyon könnyű, hogy a figyelmünket valami elterelje. Our hope this week A reményünk ezen a héten is that as we look at Scripture, we'll think about what does it mean to stay on course and keep from getting distracted. hogy megnézni, hogy hogyan tudunk irányban maradni, és ne vigye el a figyelmünket semmi. The fact that I read that verse almost every day Ami miatt minden nap olvasom ezt az igeverset, is a key to God building my faith. az egy kulcsa annak, hogy hogyan épít Isten a hitemet azáltal. Köszönjük szépen.
ma estére ennyi volt. Holnap